Nem nyom a Többieket Face-it invejtek most, be. mert drop van. Jó lenne megszerezni. Hogy van neked drop? Nincs is hétfő, geci. Hát Hát szerdán főleg, van. szerdán van. Ma szerdán Hogyha van. csütörtök van. Hogy fasz. Ja. Szerdán van restart, de mindenkinek? Hát Nem, csak nekünk. Neked mindig hétfőn van. Ja? Én azt hittem, geci, hogy mindig Attól függ, hétfőn mikor van. viszik nálatok el a kukát, akkor. Nekünk hétfőn viszik, szóval... Na, akkor hétfőn van drop. A faszom, tegnap vitték, tesó. Akkor Szerdán. drop. Hát akkor szerdán van drop, tesó. Ez az olyan kokedden. Tegnap vitték el a kokedden. Na. Azt mondja a buzi, amikor a kukát. Már gyerekek. Hagyja, Renna, ne fájtolj. Hát nem akarok. Hát jó, de hát az nem érte meg nagyon. Az jó volt, tesó! Miért tolnád át? Mondd meg, hogy miért? Azt láttam, tesó. Én keresztbe találtak én. Kerettel. Hát, hogy más lelőjük. De, short. Próbáljuk hol? Akar. Így még jobban nem számít el, figyelsz? Jó volt, tesó. Majd megmutatjuk így amúgy. Na. Követ az a kezd, de miért arra jön erre én basszom? Követ az ősze! Csak miatt legyen tesó. Na! Na ez nagyon rossz, geci! Az hova készül az a nagy izé 20 darab? Nem használunk ingame voice-it, mert Leventének valami ordas borzasztálja a mikrofonja. Akkor azt hogy kell levenni? Nem kell levenni, csak nem fogom beszélni. Na várj, nézzük, nem mindig olyan? Hogy Szia. kell beszélni? Azt Akarod hallani a saját? Geci madara! Hullá! Ment át. Látod, hogy nem kaptam? Mondja, csak hogy felfeküdtem, dobtam. Michael Jackson volt itt a... Vagy ez? Michael. Gyere, Panna, menjünk. Gyere, Drasi. Na, mesélj. Hallod, Drasi? Na. Ott hagytál minket ketten, próbálom elmagyarázni neki, hogy mit nyomjon izé, hogy megnyomja meg, hogy hova izéje küldi, és szalad végig az, hogy a koppá és nincs. Nem olyan, elmagyarázza. Azt mondja. Fiúk, jönnétek? Felborultatok meg? Nem. Gondoltam. Találtam másik kocsit is. Akkor vagy el? A kurva geci! Vágja. De gyertek már, hogy 10 évre átéltek. Szépen pofád. Nem. Hát, darab. Vezess, tesó. Én is. I'm a man. I'm a man. Závoli csapat! Hát.
Ha nem lett Hova? volna hajó, akkor nem tudtad volna hova letenni a kemencédet. Hát Balázs, miért van a fejred a hordó? Tesó. Jó, geci! Jó! Valami lefelé is jó vagy. 2, 3, 4, 5. Hát ami nem megy el odáig, mondom szerintem. Nem áll. Hülye, még kincsre megy az ember. Ó, te Rápróbálok! Hál' Istennek. Balra menjél. Balra, úgy biztos nem engem üt le. Addig elmegy, akkor leidalok. Ajaj! Hoppa! Geci. Hazard. Abba halt. Hazard kiütött. Kiütött a bugyitból Hazard. Így ha beszélek, így akkor lehet normálisan hallani? Tesó, olyan hangos most, hogy megsüketülök. Akkor jó van. Engem ez lehet jó. hallani? Tesó, Igen, hát, basz. Tesó, sikíts már egyet. Ilyen hangosat. Nem. Na, valamit nyomjál már. Jó van, kiszakad a mikrofon, hogy tudás geci. Amúgy menjünk már visszatérsen. Itt fogunk beszélni, ez így jó. De Paliban mi van? Nem jó. Nem ér el addig, Geci! Jaj! Hogy vagytok ilyen szarok, geci? Szaltam fel. Tesó, itt a szápa. Befej már, nem bánt. Nem? Oh, jó, egyből harapott. Azt faszza. Nem bánt. Megyek Haladjunk már, mert a seggem mindjárt bepál. Diú! Az a baj, most lehajoltam a gépem, az nagyon kalapál a hang. Jú! Én bejöttem be, Várj, tegnap mit mondtam, Pali? Beköpöm. Bekrepál! Geci, zakatol a gép, gyerekek, szép. Mit áll bekrepál? Gyerekek, én félek. Én elakadtam. Angela kaput! Most már bazd meg, fuss már, geci! Buzi Pali, vagy... Ó, hogy a Ne gyász, szedj hogy... kaktuszodat. Kálma, tusz megvé. Reméljük. Kaktusz. Most megcsisztam a fenekeit. De nem, az leszedi! Nyugi, visszafordul, nyugi, visszafordul. Na? Júj! GG, nyerjétek meg. Azt hogy legyen velünk nagyon jó fej. Miért a tagadni fej, úgyhogy nem szól? Menjünk, Egész. Levente. A fejem felett. Semmi. Kurva anyja van már. Behagynál, Jézus. Köszönöm. Eltört a pecabotom. Hoppá, kasztolsz nekem egy pecabotot? Nem. Szabol. Akadt a torkom, geci. Na, gyügülj már meg, he. Alkabban is lehetne. Hát, megfullad, geci. Na, Microphone activated. Geci, nagyon... Ciao. Megdöglik. Hát, meg indul a tutalja. megbasz. Csinálsz, amit csinál már jó, bazd meg. Azt... Bánat. Azokat. Vigyázz.
Nem tesz le, bazd meg. Nem tesz le! Kompány nem tesz le! Meghaltál? Most melyik? Fejű. Jó, Jó. van. Ó, geci, benne vagyok közepén, bazd meg. Jó, geci, sors. Ja, várj, most Hol vagyok? Jó vagyok, nem látom. Elbasztam! Elsőnek leesik, az buzi. Jó. Jaj. Ne! Jaj. Jaj. Ne, basz! Jaj. Tartod a kezeimet. Oh, tesó! Tesó, nézd el, hogy fut! Bence! Venni, bassz. Én szerintem erre. Bazd meg, elhagytad titeket. Nem így beszélj, azt meghallom. Hello, hello. Hát de nem így játékban. Hát játékban beszél. Hello, hello, hello. How are you? Hello, hello. Most megölöm a balit. Én nem figyelj. Kús, Pali, nem tehetek Jó van. róla. Amúgy Pali nagyon jó, csak mindig rosszkor van, rossz hely, az a baj vele. Ez a baj, jaja. Megint 9 kúcsom van. Hát. Na 15 köz. Na 15 sem. Very noob. Very noob. Pike nagyon noob, geci. Nagyon Azt hiszed, nem fesselek itt rá? Tényleg. Egy. Bolja semmiből, geci. Hogy megijedhetett tényleg? Jó, geci, szopatom gyerekek őket egy dezivel. Hát, szopattam. Majd mindjárt Mango Zeus-szal. Ki Rambuszt. Most te mész, hogy hívják Rambuszba és lősz, hogy hívják ugrás közben, mit szólsz egyet? tesó, rendben. Na, nyomjuk be. Ne drogoljatok már, geci, Nem fasz. szokkodunk. De nem jó helyre, aztán nem bírok felugrani a fejezre. Na, máshogy, nem tudok itt ugrani, gyere már kijebb. Jó, már más ugrok. Hogy beszarás, hogy mi hányszor vagyunk killerek, geci. Ja, nem, ez tényleg hogy Renától még nem volt. Ja. Most Hát házam, egyszer tényleg megnézzém, hogy figyelj, az. gyere, itt Na, el tudsz zugni, egyél meg. Egyél meg, Csinál. egyél meg. Vagy közöm már töst. 30-on. Tesó, milyen frit? Azt a kurva, tesó! Egy. Jó! Küldjed! Jó, kicsi! Mi a fasz? A nagy csaták. Én is 7 HP-n voltam, mikor kiejtett. De várj, mi? Megbasz? Mi a basz meg Zsóti? Loppiba! Loppiba! Ki a draszira?
faszomba. Ja, de minden? Akkor hogy büdös gecik. Ezért faszapó témelős szegányok. Esélyem nem volt, hát. Lemegy magától, geci. Azért megúszta az életet. 3 kör van. Aha. Narancsot kell fókuszálni. Aj, geci, az mi volt? De én hol vagyok? Én azt hittem mangó vagyok. Megpincsáltatok, bazd meg. Krozest, a krozest! Jó! Ez mangó 2/2. Jó, nem, Na jó, engem mindig menjen, hívjátok el. mangóra, gyerekek, mangó. Mangó mindenki. Nem megyek középen! Nyomjatok! De megint engem fókuszáltok, büdös. De miért engem löktök le? Köcsög szigányok, ti. De ne takarodjatok már innen. Nekem vagyok középen! De ne! Ne csináld, geci! Mangó, geci! Egy Menj le, köcsög! Azt most elbasztad. Bemész, geci, pedig nagy kombókat ki... Jaj, akkor csak vicceltem, hogyha ilyet tudsz. Menj már innen. Elves. Nyelves köcsög! Hírem rossz vágom, lágyál! Segíts már! Kacagok köcsög! Gyere már nyelv! Ide van osztak volna egy elvesen, megdögesz a gecire! Istenem, róla úgy nem Aj, segít. geci, nagyon... Na, ezt mondszáltam. Oh! Tesó! Hopp. Lali. Hát, geci. Oh! Mi a fasz? Mi a fasz, tesó? Mi a geci? Hülye vagy, geci? Vagyok bajba. Jaj, volt kaparó lövény. Hát igen, erről beszéltem. De, ugye nem hacket dobtam?